Brandy? Bejössz, vélókötő. Jó. Jenny? Rögtön jövök. Mögötte a fene. Tessék. Aranyat kéne találni. A részbőrű tudja, hol van. Na gyerünk, játszunk tovább. Na jó, ki következik? Hát én. Akkor mutasd meg, mit tudsz. Na? Ez ám a dobás, mi? Na, még egy kört. Tőlem, ne enyered mindeneteket. Ez nem lehet igaz. Veszteni tudni kell. És igen! Na, gyerünk gyorsan még egy kört. Most én nyerek. Azt hiszem, kiszáll. Atyám. Na, mit szóltak? A testvéremre vörös rókára várunk. Jenny, gyere ide. Na, gyere szépen. Na, te jössz. Ez meg mi? Hoppá. Meg ne lássam többet. Hello, vörös róka. Hello. Testvérem, matatópa. Testvérem, vörös róka. Na, lássad, tudsz-e dobni, na mutasd. Az igen. Jobb lesz. Na jó. Most megduplázom a tétet. Jó, csináld meg. Nem baj, én vagy legközelebb. Hello. Hello, Fred. Brandit, de a legjobb fajtából. Szívunk egy kis Brandit. Az, ami legszívesebben kiszom. Ülj le, öreg. Gyere. Szállj be egy körre. Jó? Figyeljetek. Mert. Na ja. Matutaupa? Na, testvér? Isten. Még egy kört. Csak fordul a szerencsém. Te jössz, nagy főnök. Bizony. Valakit ma megkopasztalak. Na, részbőrű testvérem, telik még egy körre? Tedd föl a lovad, vagy a puskád. Öregem, neked volt igazad. Ismeri a lelőhelyet. Mit? Mit ismerek én? Tudod, hogy hol van arany? Azaz arany. Atyáink kincse. Testvérek vagyunk, vagy nem? A titok felét tudom. Mondd el a másik felét. Nem! Hol van az arany? Tokei. Ito. Mm-hmm.
Jenny, rendít. Rendít! Lizalotte Völszkoff Henrik regénye alapján. Fényképezte Jaroszláv Tuzár. Zene Wilhelm Név. A főszerepben Gojko Mitics, magyar hangja László Zsolt. További magyar hangok. Epres Attila, Cvetkó Sándor, Breyer Zoltán, Madarász Éva, Háda János, Várdai Zoltán, Kapácsi Miklós, Festbaum Béla, Úri István, Agócs Judit, Szűcs Sándor, Botár Endre, Hágen Imre. Magyar szöveg Német Attila, hangmérnök Illés Gergely, vágó Simkóné Varga Erzsébet, gyártásvezető Gelencsér Adrien, szinkronrendező Dezső Firajsz Katalin. A filmet rendezte Josef Mach. Na mi lesz? Elkészültetek? Na, mindig rátok kell várni. Mit nem mondasz? Az erdőben ezt majd megbeszéljük. Egy viszki mellett. Alig várom. Aztán vigyázzatok. Ti meg vigyázzatok a rakományra. Gyerünk! Indulás! Ennyi lőszer ellátja a részbőrűek baját. Az ördögben hol van a vörös? És hol van Rócs? A kis hölgy velünk jön. A kis hölgy, Smith őrnagy lánya. Pattanyodd át a helyed. Én? Egy órával utánam születtél, jobb a szót fogadsz. Hé! Hey! Te óviselkedj úriemberként? Aha. Szép jó napot, két kisasszony. Óvatosan. Óvatosan. Kire a kezét? Kérem, hogy hoppá! Kérem, foglaljon a helyet. Köszönöm. Nálunk biztonságban utazhat, és kényelemben. Felderítő! Fred Clark indulás! Csak utánatok, hadnagy! Én most itt követ vagyok. A vasútvonal tervei készek. Megnyithatják végre az aranybányákat. De mi késésben vagyunk. A dakotáknak 1876. január 31-ig a rezervátumban kéne lenniük. A tokei Iktó vezette törzs azonban ellenszegül. Fennáll a veszélye, hogy összefognak Tashunka Witko lázadóival és együtt Krug tábornok ellen fordulnak. Ezt mindenképpen meg kell akadályoznunk. Javaslatokat kérek. Adjon nekem 20 katonát és szabad kezet. Bekergetem a részbőrűeket a rezervátumba. Adam Sprayli lovas, ön mit javasol? Ha még 20 embert el akar veszíteni, őrnagy, adja neki őket. Nem, a két eljeire vagyok kíváncsi.
hanem javaslatokra. Erősítés kell nekünk, és lőszer utánpótlás. Az ellenségeink mindenre elszántak. Szerződésekre hivatkozva a földjükért harcolnak, és a népükért. Abban az átkozott házban ölték meg Tokaito apját. És most az erődünk része. Ha összecsapásra készülünk, Adams, nem szánhatjuk meg az ellenséget. Kérem, önöket kezeljék kellő komolysággal a helyzetet. Javaslataik? Az erősítést, amire Adams úr vágyik, időben megkapjuk. Roach hadnagy már úton van ide. Nekem ez elég. A fehérek szerződésszegők, és elűzik a bölényeket. De minket nem vadásznak úgy le, mint a kojotokat. Éppen ezért jöttem, hogy téged és harcosaidat sorainkba hívjalak. Tokaito. Krug tábornok erre tart. Tasunka Vitko, nagyfőnököm. A hosszú kések mindenfelől támadnak. Smith őrnagy erődje fegyvert és lőszert vár. A hadoszlop már el is indult. Bosszút akarsz állni atyádért, Tokaito. Két tél és két nyár óta nem nyugszik a halott. Először lőfegyvereket szerzünk, de aztán megfordítjuk lovainkat, és még az éjjel csatlakozunk hozzátok, Tasunka Vitko. Ezt megígérem. Hau!
Ki vagy te? Két, az erőt parancsnok, Mr. nagy lánya. Vigyétek a zsákmányt a táborba, én az erődbe megyek. Hát ezekkel mi történt? Biztos az indiánok. Hívjatok Felchert! Magasságos ég. Nyomorult részbőrűek. Gyertek már, segítsetek! Ben! Mi történt veled? Eltaláltak, Jenny. Nem komoly. Gyere. Ülj le! Őrnagy, Tokeitu nagy túlerővel támadott. Figyelmeztetés nélkül. Tobias! Te nem sejtetted? Elárultál, te részbőrű kutya. Válaszolj! Egyemsz! Kötözzék ki és 25-öt neki. Mi az? Egy indián jön! Két! Apa! Gyermeke! Te hívtál ide, azt írtad, hogy... Hónapokkal ezelőtt. De nem most. És csak most kaptam meg. Később beszélünk. Te ki vagy? Tokeitu, a Titon Ogdaladakoták törzsfőnöke. Ők verték szét a hadoszlopunkat. Samuel Smith, szívesen elszívnám veled a békepipát. És közben tárgyalhatnánk a békekötésről. Nem hiszem, hogy meghívtalak volna a részbőrű. A préri fiaként és uraként jöttem. Talán inkább kémkedni. És a kémeket felakasztjuk. Samuel Smith... Én követségbe jöttem. És követként szabadon távozhatsz is. De amint lovaddal kilépsz az erőd kapuján, többé nincs irgalom. Hau! Őrnagy! Ez gyilkosság! Azt most akadályoztam meg. Elfogni! Gyorsan! Ide! Vigyázzatok! Hová tűnt? Erre gyorsan! Itt van! Utána! Vigyázz! Erre gyorsan! Itt van! Ott! A szekér mögött! Fedezzék be! Megszökik! Jöjjön! Be a házba! Készültség! Őrséget megkettőzni! Tovább, gyerünk, vagd már! Add a következőt! Forraljanak a vízzel! Az utolsó lőszerünk ezért felelni fog! Te meg mit áldogálsz itt? A gerenda házunk. A régi ház. Átkozott egy hely. A vén indián holtan is bosszút áll. Nem segíthetnek se a falak, se a katonák. Hello, Jenny! Hey, Fred! Csak nem itt járt öreg barátunk Tokeitu. De és halotti tort ült az apjának. Maga most mit javasolna?
Tárgyalni kell. Tatocano! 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 Tatocano, fes fiatalember, nézd csak rá! Folyton lányok után koslott, őket akarná! Tatocano! De ahol a nyilak szállnak, csatabárnok ellent vágnak, Tatocanót sosem látni! Üdvözöllek, titkok őrzője. Szemed 100 telet is látott már. De amit én hozok, emberemlékezet óta nem látta senki. A béke az vörösök és fehérek közt. A neved? Jim Fred Clark, a vörös róka. Kísérőm pedig Tobias Farkas főnök, a hősies Delaware törzs fia. Milyen arca van a békének, amit hozol? Az arca akár a nyár. Bőséges élelem, nevető gyerekek, daloló harcosok, szorgos leányok. Milyen szellem ad erőt neked, hogy efféle békét varázsolj? Tokeito, nagy ellenfél. Légy a testvérünk.
Vendégül látsz minket a tüzednél? Késed, amely atyám életét kioltotta, nem fog a sátramban bölényhúsba vágni. Farkas főnök, testvérem olyan hallgatag, mint a kiszáradt nyári föld. Gondolatai messze járnak. Testvérem szemében szomorúság ül. Farkas főnök, miért nem térsz vissza a népedhez, a Delaware törzshöz? Törzsem tanácstüze régen kialudt. Atyáink rezervátumban szomorkodnak. Harcosaink foglyok. Asszonyaink ajkán csak panaszszó fakad. Légy a testvérem, és a szolgáid lesznek e szellemek. Az én szavaim olyan gyengék, akár a fűszálak, ha Tokaito harcolni akar. Küldd el Tokaitót! Követségbe. Akkor megköttetik a te békéd, és a szellemeid a szolgáim lesznek. Kétszer győztük le a hosszú késeket. De minden megölt helyére 100 új ellenség állt. És fegyvereink kicsorbultak. Nincs menekvés a fehér áradat elől. Úgy terjeszkednek, mint a tűz a prérin. Mi pedig elolvadunk. Mint hó a tavaszi napon. Miért harcolsz a hosszú kések, a földrablók és atyáid ellenségei oldalán? A dakotáknak szükségük van harcosokra. Esküm Samuel Smith-hez köt. Tokaito, tehát nem kívánsz Samuel Smith erődjébe követként elmenni?
harcosainkat vezetném Tasunka Vitkóhoz, akinek szavamat adtam. A végleges döntést a tanács tagjainak kell meghozni. Döntsetek, hogy harcolunk-e a prériért és jogainkért. Igen, Tokeiktó. Harcolunk. Tasunka Vitkóval. Hau. Samuel Smith követként elküldte hozzánk Fred Clarkot, a vörös rókát. Tokeiktó meghallgathatná a fehérek javaslatait, mielőtt újra átveszik a szót a fegyverek. Úgy van, hallgassa meg, és jelentse nekünk. Igen. Hau. Tokeiktó, indulj! Ezzel eláruljuk Tasunka Vitkót. Miért? Azt csak Havanjita tudja. Tessék, hadnagy. Tűzes vizet? Itt a rezervátumotok. Ahogy letelepedtetek, dolgozni kezdhettek. Eddig a bölényvadászat volt a munkánk. De a ti munkáitokat is meg tudjuk tanulni. A mi földünkön, mint szabad emberek. A felső Missouritól a Platt folyóig miénk a földterület. A körülmények megváltoztak. A fekete hegyekben aranyat találtak. Városok épülnek, vasútvonalak. És mi lesz a szerződéseinkkel? Alkalmazkodunk a körülményekhez. Ha aláírod, a te járandóságod lesz a legmagasabb. Nem vagyok áruló. Több főnök is eladta már nekünk a földjét. De Tasunka Vitkó, vagyis Ülőbika nem fogja... Egy húron pendülsz holmi banditákkal? Ezek megbecsült férfiak aláírásai. Jogos szerződéseket tépsz? Nyomorult lázadó, bűnöző vagy! Mit jelentenek a szavaid? Azt, hogy mostantól a fogjunk vagy. Rócs hadnagy túl messzire megy. Szabad eltávozást ígértünk nekik. Smith szörnagy, ön egyszer futni hagyta ezt a Dakotát. A hazárulás vágyja... Rócs hadnagy, nemzetünk becsülete a tét. Ön téved, nemzetünk érdeke a tét. A fegyvereiteket... Tömledz be vele! Helyre! Gyerünk, mozogj részbőrű!
Minden fiút és lányt iskoláztatunk. A neveltetés fontos. Kész vagyunk. Higgyék el, jót akarunk. Gyerünk! Indulás! Ebből elég volt. Ha jót akarsz, többé ne fogsz fegyvert. A vörös rókára. Összepakolni! Indulás! Tudtok majd vetni, ha a köveket elhordjátok. És te segítesz minket tanácsokkal? Az ügynökség majd küld tanácsadót. Én nem maradhatok. Ez indián terület. Indián terület. A te békéd nem napfény, és nem zöld fű. Kő a te békéd és halál. Pálad a varázsszer, öreg. Ha jön a hó és elolvad újra, csak hívnod kell. És a bölények visszatérnek. Nem csak a bölények, a holtak is visszatérnek.
A bátyád él. Hol? Fogolj az erődben. Kiszökteted? Jó reggelt, Mr. Roach. Ami leendő őrt nagyunk. Tessék. És mit szólna egy kis brandyhez? Kifelé. Együtt érzek önnel, Kate. Visszatér Sioux Citybe? Hogy a nénikém nyakán élősködjek? Nem. Nekem apám volt mindenem. Nézzétek, itt van vörös róka! Ki tudja így, hogy az őrnagy... Bizony, szudarvilág jöhet! Hello, Jenny! Hello, Fred! Csak az alkalmat lesi. Mikor vághatják át a dolgunkat? Ahogy mondod, barátom. Futárposta. Samuels, Mr. Nagynak. Mr. Nagy itt már nem létezik. Bocsássuk szabadon. Szabadon? Ezt? A parancsot végrehajtjuk. A többi már. A te dolgod. Vagyis a kettőnk dolga. Na, majd meglátjuk. Áthelyeznek egy másik erődbe. Még ez is. Man kennt und lernt ein Stück. Am Niagara, an den Grenzen. Elég! Öt ember kéne. Miért? Történt valami? Na, gyere, menjünk el. Mert mi? Tobias! Adams! Adams! Szalonnával csak egeret fognak. De nem tokejítót. Neked jófajta dohány kéne. Bölénybélszín. Meg medvetalp. Ássuk el a csatabárdot. A prérinek már úgyis vége.
És nektek, indiánoknak is. Na és én? Felderítőként ázom, fázom, rémes az életem, mint a tiéd. Add elő az aranyad, és szépen elfelezzük, jó? Gazdagok leszünk mi vén préri farkasok. És akkor magasról tojhatunk Rócs fejére. Mit szólsz? Az én kezemben van az életed. Hol az az arany? Ki vele? Nem. Apád is ezt mondta nekem. Ez volt az utolsó szava. Ez az átkozott meg akart ölni. Menj, mert visszajön. És te? Parancs jött a szabadonbocsátásodra. Ha kijutsz innen, szökjél Kanadába. A Dakotákat leverték. Már csak Tashunka Vitkó 2000 harcosa portyázik a Missouri mentén. Hát te, Adam Adams? Én is megszököm innen. Gazdálkodni fogok. Két velem jön. Ha szükséged lesz rám, fönt az erdős hegyekben megtalálsz. Itt írd alá. Nem tudsz olvasni? Ezzel elismerted az indián törvényeket. Csak azt írtam alá, hogy önként bevonulok a rezervátumba. Tobias! Te kíséred az ügynökséghez. Ha valami gond lesz, föllúgatlak. Én is megyek. Nehogy akasztófára kerülj. A hátasodat nekem adod? Már. Átkozott dög! Menjünk. Ha szökni akarsz, főnök, nem akadályozlak. Kivezetem a törzsem a rezervátumból Tashunka Vitkóhoz. De még az ügynökséghez érjünk, tartom a szavam.
Tokai Ito. Hát titeket is legyőztek. A fiatok Tasunka Vitkó haldoklik. Legyőztek. Elárultak. Elfogtak. Fiam oldalába mártották hosszú késüket. Tasunka Vitkó! Dakota! Dakota! Ki lovagolt el? Nyerek be utána! Utána! Tokai Ito visszatért hozzánk. Ki akar vezetni minket a rezervátumból? Igen. El akar vezetni minket innen. Vissza oda, ahol a tipieink álltak. El kell szívnunk a békepipát. Hallom már a bölények bőgését és szellematyáink hangját. Visszatérünk a nagy medve hegyeihez. És Tasunka Vitkó neve tovább vezet minket a Missourin át. Te részeges kojot fattya! Vedd le a tollaidat! Le vagy tartóztatva! Áruló! Mocskos kutya! Elindulunk. An Grätzend hüllt das Haus, das sah nicht üppig aus. Statt Gold und Glück kam der rote Hahn. Und da zogen wir wieder mal fort. Und wir zogen wie andere nach Norden. Und wir hatten auch wieder bald ein Dach. Und verkauften auch dort unseren Brandy. Auch dort kam der Wohlstand nicht nach. Bald ist mir nicht so schlecht. Bald ist mir alles recht. Brandy, Tabak und Dragoner und Dammit. Welch ein beschissener Ort. Tokai Ito. Mit Akars? Sunka meghalt. A medvetörzs eltűnt. Hello, Freddy. Úgy nézel ki, mint a medve, ami nagy lazacot szalasztott el.
tudom, hol foghatom ki azt a lazacot. A Missourinál. Velem tartasz? Nem hiszek már a csapatmunkában. Bocsáss meg nagy lelkűen fiaidnak. A te hegyed a világunk közepe. Szent hely az. Mi most visszatérünk hozzád. Ha erdeid befogadnak minket, maradunk. De öld meg mindazokat, akik méltatlanok. Tokaito, a dobszó ide hívott. A szellemek hívtak ide. A halottaink. A nagy medve haragszik. Kire? Rád. Annak az embernek a fia vagy, aki elárulta a titkait. És te magad vagy, aki el akar vinni minket a megszentelt hegyektől. Elszívtuk a pipát. Átkelünk a Missourin. Visszaéltél a pipával. Menj föl a hegyre, fegyver nélkül, és hozd el a nagy medve üzenetét. Ó, nagy medve, végezz azzal, aki méltatlan rád. A nagy medve csak egy totem állat. Nem gátolhatja meg, hogy eleget tegyünk eskünknek. De attól még elveheti az életemet. Ha eljön az óra, felmegyek a hegyre, be a barlangba, a sziklák mélyére. Ő hozzá, Hau. Ezek a fák úgy nyúlnak utánunk, mintha karjuk lenne. Csak nem félsz? Nem! Miatta megyünk. Tasunka Vitkót elárulták és meghalt. Tokai Ihtó nem halhat meg.
A nagy medve halott, de nekünk adta a gyermekét. Egy új élet ez, és mi is új útra lépünk. Hová vezet az új út? A bölényekhez? Nem. Földműveléshez, jószágtartáshoz, kovácsoláshoz, építéshez. Ez lesz a mi új útunk. A Missouri túlpartjára elköltözünk az erdős hegyekbe. Hautoka ito! Kössünk üzletet. Lovakra és fegyverekre van szükségünk. Ha adtok nekünk, még naplemente előtt szabadok lehettek. Ki lőtt rá a harcosaitokra? Ki rabolta el a musztángjaitokat és a fegyvereiteket? A hosszúkések. A nyomorult kojotok. Talán túl gyávák vagytok, hogy visszaszerezzétek? Miért támadtatok ránk alattomosan, mint híúzok a szarvasra? A Sixikauk törzsfőnökével beszélsz. Jó, akkor harcoljunk. A tét élet vagy halál? A bátyát Szitopán, aki kiváló harcos. Ennek a Dakotának a skalpja nem sokára az övén fog lógni. Nem vagyok kutya, hogy megkönyörülj rajtam. Ölj meg! Sixikauk és Dakoták legyenek testvérek. Lovaik vannak.
Olcsátok el a tüzet! Ne hallgassatok rá! Na, hagyj minket! Gyerünk, tűnés innen! Na, idióta! El kéne oltani a tüzet. A részbőrűek észreveszik. Megérzik a füstöt. Menj vissza örködni! De... Gyerünk! Kérsz még? Leszék, egy még fajtán. Köszönöm. Kicsit nyers. Igen, igen, igen. Na, ide áll! Így áll! Segítség! Részbőrűek! Lótolvajok! Legyen-e valaki a fáról! Segítsen már valaki! Mi történik? Gyomorult részbőrűek! Őrség! Segítsen le már minket! Betelt a pohár. Vérdi egy rabló és gyilkos fejére. Tokai Itó. A medvetörzs főnöke bűnös katonák, rendőrök, préri lovasok megölésében, rezervátumból való szökésben. Aki élve vagy holtan előkeríti, $200 kap. 200 dollár! Az már szép! Főleg egy ilyen üresik diány! Én a kezem közé kapnám! Az biztos, hogy holtan kerülne! Nagy a számbarát! És valóban! Ez $200! Na, ki tart vörös rókával? Mikor indulsz? Menj itt az egész társasága! De a jobbikból vénlókja! Én is veled tartok! Egy ilyen vadászaton nincs szükség sánta gebére. Szép kis ringyó lett belőle, drágám. Fred. Ez az. Rajta, fiúk, használjátok ki, hogy Fred ilyen nagy lelkű. Irány a felső Missouri. Missouri.
Hey, Takeito! Megadod magad? Nem! Egy szavamba kerül, és mindnyájan meghaltok. De én nem akarom azt. Csak te kell lesz. Tedd le a fegyvered. Halljanak meg mind a gyávaságod miatt? Föladom magam! Akkor gyere! Majd, ha már a törzs minden férfia, asszonya és gyermeke biztonságban átkelt a Missourin, akkor várni fogok rád. Ott, azon a dombon! Fegyverben! How? Fegyverben? Megvesztél? Vagy megküzdesz velem egyedül, vagy az összes harcosommal. Válasz! Jól van, Takeito. Ott találkozunk. Apács kalapja mellé. Ide kerül a tiéd. Nem maradt már föltényem. Az erdős hegyekben megtalálod Edem Adamset. Add neki az aranyat. Ő majd segít földet venni. És megtanít gazdálkodni. Thank you.
megalázott kutya. Vissza! A fene!
politika. A nagymedve fiai békében is főnökükké választanak. Könyörgünk hozzád, titokzatos szellem, ahogy atyáink és atyáink atyái is tették, hogy adj nekünk élelmet és békét.